Üdv mindenkinek, Scuderia vagyok, és innen az űrből jelentkezek. Péntekről lévén szó nem más, mint Space Engineers, a tartalom a csatornán, ezt már jó ideje megszokhattuk, és ehhez hülyek maradunk. Na, ugye ott kezdtem, illetve ott folytattam a hajóprojektet, az nagy hajóprojektet, hogy elkezdtem hermetikusan lezárni egyes blokkokat. Például ezt is. Ami tök jól működik, és most már tudom, mondtátok, és közben én is rájöttem, hogy ott alul középen, vagyis mutatom, ott az ujjamtól most így nem látszik, de ott ugye arrafele, ott írja, hogy O2 high, tehát ott legalul, az azt jelenti, hogy magas az oxigén szint, tehát jól működik ennek a területnek a hermetikus zárása, ami azt jelenti, hogy itt is van oxigén, ez a rész ez jól meg van csinálva, itt már dupla ajtós, és ha elvileg ezt kinyitom, akkor a HG nem változik, tehát jók vagyunk erre a területre. Ha megyek oda le abba a zónába, de oda már kell fölvenni maszkot, vagy sisakot, mert ott szükséges. Ezt a felét fogom most megcsinálni, mert hogyha itt kinyitom, akkor ennek a HG-nak annyi elvileg. Így van, non. És látszik is azok, hogy itt nincs rendben valami. És az energiám az nagyon tré, úgyhogy be is ülök ide egyet gyorsan, és kicsit töltök. Hát itt az űrhajó, aki esetleg nem látta volna mostanában, elég nagy és szép. Azt nézem, van-e rajta valami sérülés, mindig beszokott csapódni valami, amire nem számítok, de most úgy néz ki, nincsen különösebb baja neki. Ami hiányzik innen, onnan fele. Kielégedett vagyok. Na nézzük, föltöltöttünk, akkor kiszállunk, és folytatjuk az utunkat. Na tehát. Hát ezen a felén kéne valamit összehozni, és itt is van opció erre, tehát ezt a modult fogom innen kicsapkodni. Itt lehetett volna bonyolítani, csak ezt már alapvetően elcsesztem a koncepciót, ha így nézzük, mert hát lehetne ilyen automatikus, tehát hogyha mondjuk úgy három blokkból oldanám meg, tehát lenne egy ajtó, ami egy blokkot foglal, egy üres blokk, és még egy blokk a másik ajtónak, akkor be tudnák tenni egy szellőztetőt, ami elszívással is működne. Tehát az azt jelenti, hogy sőt, azt még ütemezni is tudnám, úgyhogy ha kinyitom az első ajtót, akkor elindulna a levegőbe fújás, ha aztán becsukom azt az ajtót, sőt, ezt az automatika vezérelheti, tehát kinyitom, bemegyek, akkor pár másodperc múlva elindul mondjuk a levegő elszívása, és utána rá pár másodperc pedig kinyílik a másik kapu. És akkor kimegyek, és visszafele is ugyanez. De ez annyira bonyolult, hogy ezzel most nem akarok itt foglalkozni. Teljesen jól működik a dolog, hogyha ide még egy kaput berakok. Ha ezt kinyitom, akkor egy kicsit esik az oxigén szint, de nem vészesen, mert nézzétek meg, ha becsukom, pillanatok alatt betuszkolja ide az oxigént. Így van, low. High, és tele van. Viszont ezen a területen, hogyha most ott nincs oxigén, kinyitom, akkor nem történik szinte semmi. Egy kicsit mozdul a dolog, de semmi nem történik. Sőt, ezeket így föl is lehet tölteni. Abban a pillanatban, amikor azt bezárom, akkor ez feltölt oxigénnel. Tehát ezzel nincs nagy baj, különösebb baj. De itt is ugyanez van, kinyitom, akkor itt kitódul az oxigén, és akkor itt nincs oxigén. De ha ezt bezárom, és ezt kinyitom, akkor pillanatokon belül egyből high-on vagyunk. Tehát itt nincs gond. Nem érdemes ezzel különösebben sok energiát erre fetszölni, úgyhogy ez marad, ez a módszer, most innen eltűnt minden, de itt már szedem is szét ezt a modult. Hogy is van ez? Ja, itt van egy ilyen fal, hát jó. Ezt kiflexeljük innen. Nem tudom, hogy elfér nálam. Jó kérdés, hát éppen nem fér el, de menj onnan. Ezeket úgy utálom, ezeket a dolgokat, komolyan. Sosincs nálam annyi hely, amennyit szeretnék. Kidobjuk ezt a vasrácsot ide, talán így már föl tudom venni azokat a szutykokat. Ó, behullottak oda mind. És a haveriát nem is látom, ez olyan robbanás is lehet. Hogy öröm lesz nézni, most komolyan hova tűnt. És az a baj, hogy ez belebuggolt a... Valószínűleg, nem, ez nem, de a haveria az biztos. Ez most egy olyan veszélyforrás, aminek nem örülök. Most nem tudom, hogy eltűnt-e valamerre, elröppent, vagy belebuggolt ebbe a gyroszkópba, mert simán lehet, hogy egyszer csak föl fog robbanni emiatt. Mi esett ki egyébként? Volt ott három dolog volt, de nem csak az
valami még hiányzik, tuti. Ezt a gírót nem szívesen fűrészelem ki, pedig ki kell. Jaj, jaj, jaj. Hát jó, hát akkor lepakolunk. Nincs mit tenni, ezeket mind le kell szórnom, ezt a sok kramancot, ami nálam volt. És ki kell flexelnem a gírót, mert lehet, hogy alatta ott figyel a cucc, aminek nem kéne ott figyelnie. Nem is tudom, hogy ezt ki tudom szedni, de talán kimegy. Jó, ki sikerült venni. És megnézzük, hogy itt mi a situ, nincs-e itt valahol. Hát nem tudom, lehet, hogy akkor így eltűnt. Talán eltűnt örökre. Jó. Régebben ezzel annyi gond volt, így belebuggolt valamilyen működő berendezésbe, és akkor egyszer csak így random berobbant. Gondolom lehet, hogy ezeket már megszüntették, ezeket az anomáliákat, csak mi ez itt? Wow! Szóval egy tőernyő. Na, hát vannak új dolgok egyébként, mindig vannak. Nem néztem meg most egy frissítést. De megkeressük a gyroszkópot, az visszarakjuk azért. Egyrészt muszáj, mert muszáj visszapakolni. Hol rakjálak téged a beltéri? Ja, beltéri helyett jó lesz az. Jó, gyorsan visszahegesszük, úgy, szuper. Ide már mehet is be a hármas. Valahogy ügyesen, okosan, így. És akkor a céllemezem nincs egy darab se. Mi kellhet egy ilyenhez, nem tudom. Hát viszek bele beltérit is egy keveset. Egy százat, motor az biztos kell bele, egy, tudom én, 50. Én raknak bele kompjútert is, egy 99 az jöhet, még el is fér. Ilyet azért mindenképp vinnék. Nézzük meg. Nézzük meg, így már jó vagyok-e. Hol is van az ajtaja? Ja, így jó lesz. Hát lerakni letudtam, ez már valami, és kell bele kijelző, acélcső és golyóálló üveg. Valami, egy része ennek van. Ez... golyóálló üveg. És elvileg innen elérem a nagy termet, amiben is kijelzőt kéne vételeznem. Hát nem tudom, mennyi kell hozzá, egy 10 biztos elég lesz. Vagy lehet, hogy nem. De elég jó. Oké, ha becsukom, akkor elvileg itt királynak kéne lenni, mindenek high-nak kéne lennie. Low? Low? Akkor ez szenyel valahol. Nem, most már high. Nézzük meg, ha ezt bezárom, akkor elillanik-e. Ez jó teszt. De nem, nem illanik el, tartja. Ezek elvileg hermetikusan zárnak, ezek a helység, vagy ezek a szobák. Jó. Oké. Ez így rendben van. Megyünk tovább. Itt is kéne valami zsilip rendszer. Nem tudom, hogy tudom itt megoldani, de lehet, hogy már itt kéne zsilipelni. Vagy itt esetleg? Lehet, hogy már itt az ajtót meg kéne oldanom. Nézzük meg, milyen ajtó van. Sima ajtó, az jöhet ide. Ide nem fér el. Ide elfér, csak valami tető kell rá. Hát végül is ide lerakhatok egy ilyet. Majd is segesszük. Egyenni. Mennyire nézett ki jól, de jól néz ki, jó lesz az. És rakok rá még egy... Hol vannak azok a nagy blokkoknál? Ja, ezt kerestem. Ja, ez ott is van, oké, ez nem is kell, akkor pluszba. Hát ide nem tudom, sima ilyen lapot rakjak csak rá, vajon ez megfelelő, vagy egy ilyen... Olyan kéne, ami erre fel azért hidat alkod. Olyan nincs, ami három fele. Nincs, olyan nincs. Jó, akkor forgassuk úgy, hogy ez... Na, így nem, így biztos nem, így sem. Így, így. Ja, talán így. Oké. Jó, megnézzük, hogy mit tettünk. Ha ezt bezárom, akkor itt high.
Jó, ide bejövök, bezárom. Ide ilyen szenzorok kellnek majd, mert akkor azt fogom csinálni, és így kinyílik. Itt nincs. Ha becsukom, sincs. Ha kinyitom, akkor ez tele fogja tolni. Hajgja. Rendben. De elvileg egyébként, hogyha ha ügyes leszek, hogy kell fölmenni? Ha ügyes leszek, akkor nem kell ezekkel bajlódnom majd. Ezekkel a részekkel. Itt milyen az oxigén szint? Itt is high, ide bejön az oxigén szépen, jó. Hát megkockáztatom, hogy a belső helységben nem is nagyon kell egyébként oda föntre. Mivel ajtaja van, azért nem árt, hogy ott is van egy szellőztető rendszer. Hát ugye kell-e kettő például, de azért ez elég nagy tér, itt legyen csak kettő. Az jó, ha van. Jó, hát ott oda is raktam egy ilyet, ez végül is nem annyira nagy vész, itt van egy ilyen kis beálló, nem tudom mire fogom használni, de tök jó, hogy ott van. És akkor itt pedig le lehet menni a hidrólia. Jó. Azt nem tudom, hogy ide, ám mondjuk itt tudok rakni egy szenzort, amit lefele néz, és akkor itt észrevesz, kinyitja az ajtót. Ja, ilyeneket lehet csinálni vele. Jó, hát akkor ez a részhez pipa. Most viszont valamit kell csinálnunk a mivel abba is hagytam ott hátrább. Kell csinálni valamit a reaktorok részével, mert itt aztán elszökik a retekbe a cucc, úgyhogy ezzel nem vagyunk kisegítve. Itt valami nagyon jó dolgot kéne csinálnom, de ez nem egyszerű. Ez nem egyszerű, nagyon nem egyszerű. Viszont annyi minden van itt, tehát annyi reaktor van itt, hogy azt hiszem, hogy talán ezzel tudok valamit kezdeni, hogy ezt itt lezárni. De nem alulról nem tudom lezárni a helységet. Mondjuk itt ez eléggé zárt egyébként, csak itt lent vannak gondok. De itt miért vannak itt gondok egyébként? Ezt nem is értem. Mégse zárnak a hajtóművek jól. Mert ide raktam be egyszer egy ilyen levegő befúvó szellőztetőt, de az nem igen hozta a kívánt sikereket meg. Valamiért nem hozta meg a kívánt sikereket. Vagy itt kéne megoldanom a lejárást úgy, hogy itt zárható legyen, és ha ezt meg tudom. Nem, itt is van nyílás, sajnos ezt se tudom megoldani tökéletesen. Hermetik. Viszont, ha ezt kiszórom innen, ezt a modult, kidobom, mondjuk. Ha azt kidobom, akkor lezárhatom a többit. Viszont ez akkor egyedül szóló lesz ez a reaktor, amit csak innen lehet táplálni. Valahol, nem tudom onnan, innen oldalról, hát onnan is nagyon, nem is tudom hol csatlakozik. Ja, ez itt csatlakozik, igen. Akkor viszont csak innen csatlakozna. Szedjük ezt ki. Igen, ezt kiszedtem, és ott röpködnek a cuccok. Már megint a szívás, gyorsan. Tegyük be ide a nehéz elemeket. Jó, még egy rács lesz valahol, így. Te is nehéz vagy, te főleg nehéz vagy. Többi az annyira nem nehéz, de ebből is ki lehet rakni mondjuk egy 300 gazdagon. Oké, keressük meg, ott megy, még el tudom csipni. Hogy? És téged is. És még van valami, ami itt röpköd. Céltalan? Nincs talán, ott még van valami. Ez jó. Oké. Jó, hát ez így még egyelőre jó. Ez még így jó, és akkor ez pedig itt van. Hát, ja, itt lezárhatom ezt a részt. Ha ezt innen kifűrészelem, akkor mi történik, hadd nézem. Jó, kifűrészeltem. Ezt is kifűrészeljük, megnézzük. Talán nem hullanak szét itt dolgok, mert azért elég erős itt a kapcsolat. Hát egy kis átalakítással élek ezen a fertájon. Na tehát ide akkor jött az ötös. Így. Akkor ide egy kanyar. Na, forgasd úgy, ahogy szeretném. Valami másik irányt is szeretnék ám én látni. Na mindegy, akkor így rá kell néznem, úgy néz ki, így van. Így. Ezt meg is hegesszük, mert ahhoz nem fogok hozzáférni, és akkor ide pedig egy ötös, így.
Jó. Oké, beüzemelődött, király. Ide pedig mehetnek a... Miért van itt ilyen furcsa elem? Na, mindegy, mindegy, mehet ide ilyen 8-as. Könnyű páncélnak is a, ez a fajtája, ez. Jó, hát ez előbb-utóbb beforgatom, úgy, hogy kell, jó, és ide meg mehet a sima kocek. Oké, bejebb nem fér, így. Jó. Na hát ez így már nem olyan rossz azért. Ez mi itt? Ez valami modul. Oda néz. Ott kukucskál. Várjunk csak, várjunk csak. Zárjuk ezt be. Na nézzük csak meg, hogy... Nézzük csak meg, hogy így most... Ló! Ez volt az, ahol szenyelt. Jó, mindegy, ezt már elvittem. Most megnézzük, hogy azért itt lehet-e közlekedni, de úgy nézem, ettől nem lett rosszabb itt a helyzet. És itt is van oxigén. Oxigén high. Oxigén high-on van. Wow. Wow. Hát ez király. Ez királyság. Az azt jelenti, hogy itt is már high-on van minden, tehát visszarakhatom a... Visszarakhatom akár még... A reaktort is. Vissza is rakom. Mind a szél. És lehet, hogy megszüntetjük a többi fölösleges dolgot. Na, most akkor forgassuk ezt úgy, ahogy kéne. Nem tudom, hogy kéne egyébként. Nem látom soha, hogy melyik fel... Na, várjál. Így látom, így kéne elforgatnunk. Bakker. Hát... Jó, jó, így. Hát talán. Talán így jó, nem tudom. Túl sokat nem akarok belehegeszteni. Bizakodjunk, hogy ez így jó. Most itt high-on van egyébként. Hogyha ezeket kinyitogatom, akkor itt jó lesz a helyzet, nem? Jó, a zsilip az megmarad. Nem szedem le az ajtókat, mert a zsilip rendszer az mindig jó. Bármilyen sérülés érheti a hajót, akkor nem kell ezzel küzdenem. Viszont úgy néz ki, hogyha kinyitom ezeket az ajtókat, akkor most már nem lesz itt gond a sosem. Jó. Úristen, de jó ez így. Nagyon jó. Azt mondja, hogy akkor ezt is kinyithatom, vélhetően, high, és itt is beüzemelődött a... Ó, nagyon jó, nagyon jó. Oké. Hermetikusan meg vagyunk ezzel. Nagyon jó, ennek nagyon örülök én. Jó. Most azt kéne még esetleg megoldani. Egy szellőzőt azért még én beraknák, ha már itt vagyok. Jó, ott van. Mindig duplán berakom. Jaj, az energia meg csavarja az orromat. Talán nem tiszentek. Nagyon jól haladunk. Én elégedett vagyok. Remélem ti is. Egyet el szeretnék helyezni ezen az oldalon valahol, ha be tudom iktatni. De szerintem menni fog. Hát akár az alsó taktusban is lehet felőlem. Hát... Ez egy konténer. Na, itt van egy conveyor. Erre nyugodt szívvel rá lehet pattintani egy ilyet. Vagy tudom az F9-et, ez mit csinál vajon? Mindegy. Talán semmi komolyat. Hol van ennek a jelölője? Vagy mi, hogyan van ez? Így talán. Acélemez szükséges, király. Ez be van kötve? A nagy rendszerbe vajon? Szerintem talán be. Elvileg be? Hú, be. Jó. Na, ennek örülök. Nem kellett fölmennem. Hozok bele építő elemet, 20-at, meg 5 fémrácsot. Azt mondja, építő elem. Kell bele mondjuk ide hozok 100-at, meg ebből nem tudom mennyi kellett, egy 20 biztos elég. Hol vagyunk? Itt vagyunk. Nagyszerű, és akkor el is betolta ide a levegőt. Jó, akkor van itt egy kiegészítő levegőnyílás, ez alul megoldja a dolgokat simán. Jaj, de jó lett. Jó van. Örülök neki, és akkor a 3 reaktor megmaradhat. Tehát, hogyha valamiért a hajónak kicsi az energia, már pedig előfordulhat, hogyha mondjuk meg lesz terhelve maximum cuccal, akkor elképzelhető, hogy kevés lesz. Mindegy, ezeket bezárjuk.
ne legyenek nyitva, nem kell itt különösebben terhelni az oxigénellátást, hogyha nem muszáj. Itt is be van falazva az a rész, ami ott nem volt jó. Ez itt? Mi ez itt? Hát ilyen kis lejáró ide. Hát előtt csináltunk ide lejárót, várjál csak. Megnézzük ám. Csinálunk ide is ilyeneket. Valami ilyesmi lépcsővel operáltam. Egy, meg még egy. Jó. És a célcső, hát annyi nincs benne, de mindjárt hozok bele egyet, mert nem szeretem, ha ilyen fél munkákat végzek, úgyhogy legyen itt is bent nyugodtan csak az anyag. És a célcső az nincs itt, hanem csak itt van egy. 100, az biztos elég lesz a kis lépcsőmhöz. Oké. Jó, ide nem tudom, miért jöttem le egyébként, vagy hogy miért is jó ide lejönni, de azért jó, ha le lehet ide jönni. Ez mindenképpen. Tehát valamit kialakítani, de lehet rakni valamit. Jó. Oké. Gyakorlatilag, ha itt ezt bezárom, akkor a reaktor szobák és a szerviz alagút az egy önálló egységként lép elő. Tehát azt mindenképpen ellátja oxigénnel az. Ezt viszont nyitva hagyom, mert így látom a hájgot mindenhol. Ja. Itt is high, nagyon jó, viszont most ezt bezárom, mert ezt, hogyha kinyitom, akkor itt gondjaim lesznek tutira. Így van, itt már elszökött minden. Minden lehetőség elszökött. Na nézzük. Nem, nem pumpálta föl, nem pumpálta tele. Itt is keresnünk kell a lyukakat a pajzson. Hát itt fölül rendben van minden, viszont... itt fölül rendben van minden, ha csak nem innen szökik valahol a cucc. Vagy itt is számtalan helyen szökhet egyébként, de ezt mindjárt megoldjuk, hideglenesen bezárom szerintem a cuccot. Jó, hát ide miket tudnák berakni? Innen elérem a másik helyiségből, jó. Onnan nem akarok tovább menni, akkor ide berakok egy 8-ast, és akkor ezt lezárjuk így könnyű páncéllal. Egy. Ló? Háj. Lesz itt háj? Lesz itt háj. Hát ennyi. Ennyi volt. Ezt is telepumpáltuk oxigénnel. Tehát az volt a baj. A következő szoba szennyel. Az már bizonyos. Az is tuti, hogy ezek jól zárnak a lyukacsokat. Lyukacsok ellenére ezek jól zárnak. Tehát ezzel sincsen különösebb baj. Hát én nagyon örülök, hogy ez ilyen szépen hermetikusan zár. Tetejét majd megcsináljuk. Nem tudom még mik lesznek ott, de valamiket még kell oda raknom. Az biztos. Itt ugye a két refineri van, illetve a csomókemence, úgyhogy itt komolyabb olvasztások meg ilyenek mennek. Igen, ja. Szenzorokat nem is tudom, hol tudok rakni itt ezen a részen. Hát a földre is lehetne, de az olyan hülyén néz ki, nem? A földre rakott szenzor. Fölre kéne, de ott meg az van. Hát... szó-szó. Érdekes, érdekes dolgok ezek. Lámpát meg csak oda tudok rakni. Jó, mindegy, nagyjából nyitva lehet hagyni az ajtókat, amikor az ember közlekedik rajta, mert hogyha az oxigénellátás mindenhol stabil, akkor gyakorlatilag nincs ilyen probléma. Na, bezárjuk ezt is. Egész jól haladunk. Megyünk hátra, a kényesebb terület most következik. Ez biztos, hogy elszippantja innen a levegőt, így van, elszippantotta. Ez az összeszerelő modul, ahol hát számos nyílás lehet még a rés a pajzson, hogy így fejezzem ki magam. Itt mondjuk fönt itt rendben vannak a dolgok, az szerintem ezzel nincs gond. Nem itt szökik a cucc. Ja, bezárjuk az ajtaját, ez be van zárva, oké. Okay. Itt rendben van vala minden, alatta, hát ott nem tudom, ez is jó. Ezt az összeszerelőt összeszerelem. Kell bele motor, 8, meg 4 kijelző. Motor 8. Meg kijelző. Oké. Okay. Ó, és az assembler eldugasztotta a járatot. Az jó. Az jó. És hogyha én belenyúlok ebbe, akkor elvileg ez lát dolgokat. Az azt jelenti, hogy ebből tudok kivenni magamnak még mondjuk 150 ilyen nyavaját. Igen, jó, helyes. Helyes, ezt is meghegesszük, mert itt is van valami
Ez mivel van kapcsolatban? Mivel van kapcsolatban? Hátul a nyílás. Jó. Na mindegy, ez is kiderül úgyis. Ebbe viszont kell számítógép 70. Számítógép 70. Keressünk bele számítógépet. Azt mondja 70. Vegyünk több számítógépet ki, még egy 100-at. Ez kellene fog biztos. Jó. Ez is megvan, és itt is high most már minden. Oké, a tetővel nem kell foglalkoznom, mert oda még majd lesz itt csinosítgatom, meg állítgatom, meg mindenféle hülyeséggel fogok itt foglalkozni. És lehet, hogy az egész cuccot, hóbelebancot följebb költöztetem a befogatást, mert akkor a szenzorokkal is tudok bíbelődni, és a szenzor bíbelődés az nem is a rossz móka. Jó. Milyen modulok vannak ehhez? Nagy blokkok. Hol is van ez? Az összeszerelő. Ívkánc, oxigén szerelő, összeszerelő. Arra lehet aggatni mindenféle modult. Na ezek azok. Effektív modul, talán ez az, ja. Productivity modul, effektív modul, meg a power modul. Hát, ha ráklikkelek, akkor sem mond róla többet, úgyhogy... Nem tudom, hogy melyiket éri meg fölpattintani. Erre mondjuk nagyjából mind a kettőt föl lehet rakni. Mind a két ilyen szupermodult. Sőt, ide még egy összeszerelő is befér meg oda is. Erre mindkét teljesítménynavító modul fölmegy. Ezekre meg egy-egy modul megy föl. Végül is nem olyan rossz ez. Ja. Azt gondolok, hogy keresztbe rakok rá egy modult, akkor mi történik vajon? Akkor is használja? Mert akkor is kettőt lehet rakni ilyen módon. Mindegy, ezzel most nem foglalkozok. Bezárjuk ezt a helységet, és most az oxigén ellátás a fő szempontunk. Na, nyitjuk ezt is, megint elszökik az oxi. Így van. Hát ez már egy kalandosabb helység, mert itt aztán vannak gondok. Ezt kell, hogy mondjam. Ha csak nem telik föl, de nem telik föl. Jó. Hát akkor ez így néz ki. Hát itt nem fogok beférni a lyukon, viszont valahol föl kell fúrnom magamat, lehet. A hátsó részeket, azokat nem is tudom, hogy néznek ki, de hát nem tudok, most már kiflexelni se tudok innen modulokat, de ez talán igen. Ezt a könnyű páncélblokkot kiszedem. És akkor leesik ez. Jó. Mindegy, nem baj. Nincs ilyen probléma. Téged is kiszed meg, mert itt fel akarok jutni. Jó, itt van egy lyuk. Ami arra fele rendben van, erre fel is rendben van, itt van egy lyuk, de ez nem probléma. Jó, itt talán nem szenyel. Hát ott mintha lenne zárva azon a részen. Itt egy ajtó van, de az szerintem megint csak rendben van. Na nézzük itt mi a helyzet, itt is rendben van, itt is. Hát... Ojoj. Rejtélyes. Hopp, ott van valami lyuk. Az csak egy ilyen modul. Jó, hát megnézzük kívülről is ezt a dolgot. Jajaj. Ez már bonyolultabb lesz, ahogy látom. Mindenképpen bonyolultabb. Mondjuk itt végeztem a procedúrákkal, tehát akár itt le is zárhatom. Csak úgy próbaképpen le is zárom. Itt és ott is lezárom próbakép. Ja, itt is lezárjuk, mert itt is rendben van minden. Azt mondja 8-as. Hát ha... Nem, ez nem segített rajtunk, sajnos. Tehát akkor elvileg ezt nem is kell lezárnom, hogy zárom le. Meg a haverját sem, mert akkor nem fogom tudni, hogy itt van egy ilyen lehetőségem. Viszont ez az ajtó az annyira nem királyság itt ezen a részen, azt kell, hogy mondjam, mert ha ezt kinyitom, akkor itt elszabadul a pakol. Úgy, ahogy van.
Tehát itt elmegy az oxigén ellátás egy az egyben. És nem tudom, hogyan lehetne ezt megkerülni, valószínűleg meg kell szüntessem ezt az ajtót. Na mindegy, most itt kimegyünk, mert most itt ki kell, hogy menjek. És meg kell néznem itt a réseket. És az a kérdés, hogy ez tényleg zár-e? Ez a cucc. De hát elvileg igen. Azt gondolom, hogy igen. Itt a rakéta, oké. Szembenéztem vele szépen. Itt is minden rendben van, jó. Na most ezek a modulok, ezek kín vannak mindenképp, jó. Akkor nézzük meg az oldalát a hajónak. Nincs itt valami turpisság. Ti miért nem mentek egyébként? Ja, de az jó, oké. Itt is le van zárva, ott is le van zárva. Le van zárva. Itt is. Hát itt is végül is le van zárva, ott is. Ott is. Allul. Ja, ott végig le van zárva azzal a modullal. Itt se látok ilyen nagyobb részt egyébként eddig. Jó. Ez meg már egy másik részleg. Ó, erre még egy modult is föl lehet ide pattintani, most látom külső részre. Az jó hír. Itt is minden rendben, ott is. És itt is. Mi van egyébként ott? Ja, ott bemegy az a szar. Jó. Hát... Hát most nagyon szinte legyek, elég tanástalan vagyok, hogy itt mi lehet a gond. Elképzelhető, hogy ezekkel van a gond. Ezekkel a modulokkal. Ezt ki kéne tesztelnem. Valahogy. Hogy állunk időben? 32. perc. Hát ez lehet, hogy a következő epizódban lesz. Várjunk csak ezt a izét, ezt visszapattintjuk. Ezt bezárjuk. Nem, ide oxigén nem igazán működik még. Van itt befolyató egyáltalán? Ja van, de nem is nagyon megy szegény. Vagy hát nincs értelme, hogy menjen. Allul. Allul mi a helyzet, azt még megtekintem. Jó, ide bemegyünk ide. Jó, itt is egy érdekes zóna van egyébként. Ho. Na. Jó, ez már baj. Mi ez nagy lyuk itt? Itt eleve nem lehet ez már itt. Ja, várjunk csak. Menjünk ide be és zárjuk be. Jó, itt nincs lyuk. Oké, ez mondjuk azért, ez eleve kizárta, hogy itt oxigén megmaradjon, az tény. Itt vannak ilyen dolgok, amik átnyúlnak oda, és ott belátni megint, ha jól látom. Vagy nem látni be? Conveyor. Jó. Jó, ez... még akár jó is lehet. De azért ide rakunk ilyen hetest párat. Lezárjuk. Azt mondja, hogy hogyan tudom ezt... Nem. Hogyan kell ez változtatni? Ez még sikerült váltakoztatnom ezt. Na így, jó, oké. Egy. Nem tudom, hogy ennek van-e értelme. De egy tétova kísérletet teszünk rá, hát hogyha ez csak megjelenik az oxigén. Jó, nekem így is jó. De ott van már? Ó, ott már van, azt nem tudom megcsinálni. Hát akkor ennek ennyi. Sajnos ezt nem tudom lezárni. Viszont nincs oxigén itt, sajnos. Itt sajnos nincs. No oxigénó. Hátul kilátni nem lehet. Hopp, itt esetleg. Nem, itt sem. Itt sincs gond. Hát... Jó, hát annyit csak, hogy lezártam azt a részt. Így se tudja ellátni oxigénnel ezt a területet teljes mértékben.
Most gondolkodok, hogy hogyan tudnám ezt így lezárni, hogy mondjuk itt végig tudom rakni a lapokkal, ahhoz ki kell szednem ezt a lépcsőt, és egyel hátrább tenni, ami megoldható még. Csak elkezdhetem itt lezárni lemezekkel. És lejjebb kell hoznom akkor a mennyezetet is. Viszont akkor lehet, hogy meg tudom oldani azzal. Ja, de előbb kísérlete. Mi történt? Itt volt egy ilyen izé. És oxigén izé, valami manipuláció volt mégiscsak. Egy nagyon low oxigén ellátásunk volt. Jó, most nem. Még inkább is az energim. Egy kicsinyt. Hú, de ez nagy átalakítás, ezzel csinyán kell bánnom, vagy ennek működnie kéne. Ki kell próbálnom először azt az izét, ezt az oxigén dolgot. Nézd már, itt ugye lesz oxigén. Ja, itt haig, itt ezt a szobát meg tudja oldani, oké. Okay. Akkor ide beszökik. Ez így rendben van. Itt is high lesz az oxigén. Itt meg semmi nincs, ja. Nem baj, nem baj. Nincs ezzel semmi probléma. Valahova... Ja, ide fogok csinálni egy tesztet. Egy kis tesztkamrát kéne csinálnom. Hogyan is? Kéne raknom egy konvejort. Ezt még megnézzük, jó? Nem ezzel, hanem a hetessel. Nem is a hetessel, hanem az ötössel. Így van. Oké. Okay. Hogy. Meg is hegesszük. Nagyszerű. Erre rakunk egy szellőztetőt, egy négyest. Így. Amiben kell építőelem, amit szerzek mindjárt. Ugye meg fogok izé energia... Megszabadulok az összes energiámtól. Ilyen. Na mondjuk 19 000-re nem nagyon van szükségem, elég lesz ebből egy 200. Bőven nekem, most így. Jó, az is megvan. Ez eddig jó. És ugye bekötünk ebbe. Az azt jelenti, hogy ide is kéne egy konvejor, vagy ide. Akkor ide rakunk egy konvejort, az a 5-ös. Úgy. Jó. Ide bekötünk egy 5-ös kanyart. Pont ilyenre vágytam. Jó, ebben van egy oxigén, hát oké. Most akkor nincsen más feladatom, mint kiépíteni egy... Ide rakunk egy 8-ast. Úgy, meg ide is. Hogy ennyi. És annyit kell tennem, hogy ide rakok egy hetest. Valahogy úgy kéne elforgatnom. Hogy így. Így. Majd is rakunk egy 8-ast. Hát ez nagyon gyorsan lefűrészelem az egészet ám, amikor végzek. Jó, ide is rakunk egy hetest. Ja, így látszik, jó, oké. Így. Na, ezeket meghegezgetjük. Beltéri lemez. Hozok. F. Beltéri lemez. Nincs. F az oxigén, vagy izém szerintem bajom van, vagy nem tudom. Vagy villog, vagy én villogok. Így, nem mondjuk egy 200 elég lesz. 11, jó. És már mindjárt meg vagyok. Hogy, na. És akkor lehegeztem magamat. Egy hetessel, talán, le tudom. Mert itt is lehet felőlem, ja. Elvileg, hogyha behegeztem, de nincsen. Mim nincsen, kis acélcsövem. Hát komolyan.
El fog fogyni az energiám. Jó, mindjárt akkor feltöltöm egy kicsit azt is. Van egy hajó, ebbe beülünk egy picit. Töltődjünk föl. Aztán megnézzük ezt az utolsó kísérletet. Na. Úgyis ritkán van Space Engine, ezt nem baj, hogy egy kicsit hosszabb lett, nem? Nem szoktatok panaszkodni, hogyha valami hosszabbra sikeredik. Na, menjünk akkor vissza, és hogy is vagyunk, ide bemegyek, bebújok, és akkor megint megpróbálom meghegeszni. Nem is tudom, mit küzdök egyébként ezzel a kramanccal, amikor egy ilyet is lerakhattam volna nyugodtan. Meg is tesszük ezt. Így van, hájg. Ez a bizonyíték arra, hogy hermetikusan zár a lapocska is. Ez a lapocska is. Tehát ezen nem múlhat a oxigénellátás azon a részen. Ez egy érdekes tapasztalás volt számomra. Nőből van itt sok, ami nehéz. Mondjuk ez sok. Ez is sok. Hát jó, ezeket lerakjuk. Meg ezt is. Ezt is. Ja, így jó lesz. Leszerelem ezt mind, mert hát kivétel ezt a konvejort, ez nem annyira fontos leszedni. Jó, hát akkor így állunk majd neki annak a holminak. Mert elvileg azt azért annak zárnia kellett, tehát nem hiszem, hogy gondja kellene, hogy legyen. Jó, azt a konvejort ott hagyom, az jó, ha ott van. Egyébként, hogyha oda rakok két szellőztetőt, akkor zárt ajtóknál az működhet is. Az elszívás. Lehet, hogy ezt megoldom. Még egyet oda is berakok, és azokra rakok három szellőztetőt, és beütemezem az ajtónyitásos mechanikába, hogy induljon el az elszívás, amikor ki akarok menni a hajókkal, és akkor itt hátul is lesz oxigén. Ami tök jó. Ami tök jó. Ja, ezen majd még agyalok, de ez ilyen jó lesz ilyen kis utolsó megoldásnak, vagy hát ilyen még itt bajlódni a végén ilyesmikkel. Jó, viszont úgy néz ki, hogy akkor ennyi lett volna mára. Ami a következő résznek a fontos teendője lesz, az a raktár szintnek az újabb, újbóli átnézése. Jó, hogy nem építettem át, mert elvileg meg kéne, hogy tudjam oldani ezt a dolgot valahogy. Tehát ez most már kiderült, hogy hogy is hívják őket? Azt mondja G, ezek a hidak, futóhidak, acélfutóhidak, ezek hermetikusan zárnak, tehát lehet velük lezárni területeket, úgyhogy hát most ezzel fogok majd megpróbálni valami okosat kialakítani, okosat megoldani. Ja. És ha sikerül, akkor oxigénellátás alá kerül a raktárterem, és a raktárterem után, ha jól láttam, az oxigén utánpótlást biztosító terem és az oxigén tartályos terem az már rendben volt, az működik. Egyedül azt a másik reaktor helységet kell majd még átnézni, mert ott még volt valami probléma szerintem. Ha jól láttam, ott nem volt high az oxigén szint, úgyhogy ott kell majd ügyködnöm mindenképpen. Most visszamegyek oda, ahol még jó volt minden. Ó, itt is most már high egyébként ezen a részen. Tehát ez a helység, ez király. Ez működik, de ha ezt kinyitom, akkor már elvesztünk mindent. Ja, itt van on. Jó, de mondjuk igen. Jó, mondjuk, hogy itt megtalálnám a gondot, az is sokat segítene, de mindegy, mert itt viszont, ha bezárom ezt az ajtót, akkor itt kéne, hogy visszajön az oxigénellátás, de itt sem tér vissza, úgyhogy itt még gondok vannak, itt még valahol lyuk van, vagy rés van a pajzson, nem tudom ezt, hogy fogom megoldani, de majd lehet, hogy kivágok egy ilyen modult is, és akkor úgy le tudom tesztelni. De a legvégsőbb megoldás az pedig az, hogy egy ilyen folyosót fogok itt csinálni, ami tényleg zárt, és akkor többi az nem számít itt oldalt. Jól van, én viszont most megköszönöm a figyelmeteket, beállok ide a kis raktárhelyiségbe, és akkor innen búcsúzom el, és hát jövök vissza akkor hamarosan a következő epizóddal.
ahol is innen fogom folytatni ezeket a hermetikusan lezárásokat, fogom itt továbbfejleszteni, hogy oxigénellátás legyen a hajóm. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett, lájkoljátok mindenképpen, és jövök vissza hamarosan. Sziasztok!